A Savaria Múzeum 1980-ban megnyitott patinás kultúrpalota épületébe fogadja a látogatókat. Az intézmény régészeti, néprajzi, történet és természettudományi gyűjteményeiben mintegy 500 000 tárgyat őriznek. A múzeumban változatos tematikájú időszaki kiállításokkal és rendezvényekkel is várják a vendégeket. Rendeztek például csillagászati tematikájú kiállítást, vagy itt volt Gotthard Jenő eszközeit, műszereit bemutató tárlat, illetve itt tekinthettük meg a sziszi emlékeket is. A régészeti műtárgyai között nemzetközi mércével is kiemelkedő helyet foglalnak el a Sée melletti őskori település és a velemi Kelta-Fellegvár, vagy az ókori Savaria életét bemutató kincsek és leletek. Itt található Közép-Európa legnagyobb pannonkorú ősnövénygyűjteménye, de hazai viszonylatban kimagasló példányszámú növény- és rovargyűjteménye is büszkélkedhetnek. Savaria Múzeum, Szent Márton történelmi sétaút. A Szent Márton történelmi sétaút Via Historica Sancti Martini a Kálvária templomtól a Szent Márton templomig 9 állomáson keresztül vezet, amelyeket 30 darab útburkolati lépőkő köt össze. Azokat a helyszíneket mutatja be, amelyek a város ókeresztény hagyományaihoz kapcsolódnak. Az egyes állomásoknál levő műalkotások, információs objektumok Szent Márton és Szent Quirinius életének egy-egy epizódját mutatják be. Itt található a Savaria Múzeum kertjében a 7. állomás. Savaria Múzeum a Vas megyei Kultúregyesület kezdeményezésére épült 1908-ban. A Savaria Múzeum parkjában a Filagória alatti dombormű a remetességéhez vonzódó Mártont ábrázolja, és egyben felidézi a püspökké választásához kapcsolódó sokféle ismert történetet. Márton libák közé bújt, amikor püspökké akarták választani, a libák gágogásukkal elárulták, és így nem tudott a feladat előre kitérni. A kígyó és kutya is szerepelnek Márton legendáiban, egyúttal asztrális szimbólumok is. Egyszer a játszadozó gyermekre támadt a kígyó, de Márton parancsának engedelmeskedve elkúszott. Akkor szomorúan mondta a szent: a kutyák és kígyók hallgatnak rám, bezzeg az emberek. A szobrok Somogyi Tamás alkotásai. A kompozíció elemei liba alakot formázó íves elem, fekvő kutyát és kígyót formázó elemek. A kompozíció további része egy bronztábla, amelyen Szent Márton alakja látható szerzetesi ruhában imádkozva. A tábla sarkában a skorpió hovának jelét formázó kampon lopótök lóg, utalva Mártonnapi újborkóstolásra. A szombathelyi lépőkövek arra a helyre vezetnek, ahol a legenda szerint Márton szülőháza állt. A Szent Márton templom Szombathely keleti részén helyezkedik el, Szent Márton önálló község volt plébánia templommal 1885-ig. A legenda szerint az épület Szent Márton szülőháza felett épült fel. Ezt támasztja alá a kápolna bejárata felett található felirat, miszerint itt született Szent Márton. Hic natus est Sanctus Martinus. A templom mai formája 1930-ból való.